Emberek, álljanak ide körbe, szépen kör alakban. Annyi biztos, hogy gyorsan észreveszem mások hibáját, de most már van egy fiam, és rájöttem, értékelni kell azt, ha valaki helyesen jár el. Mr. Blake, innen a 3-as ágyról, első pillanatra úgy tűnt, hogy egyszerű szívblokkal hozták be, de valaki vette a fáradtságot, és megtudta, hogy nemrég volt kempingezni, és helyesen diagnosztizált a Lyme karditisszel. Talán némelyikük azt hiszi, ez butaság, de szeretném, ha az a valaki előrelépne, feltenné a kezét, hogy a csoport lássa, kivégzett ilyen jó munkát. Nem most kell szerénykedni, csak rajta. Uramisten! Én voltam az! Én tettem, én vagyok az a zseni, egy hatalmas agy egy lestrapált testben. Én Jézus H. Cox, orvos. De még így sem tehettem egyedül, ezért bemutatnám azokat, akik ebben a segítségemre voltak. Egy gyakornok, aki először diagnosztizálta félre. Én voltam. Le a kezet, Loni. És a rezidens, aki rábólintott a diagnózisra. Védelmemre szóljon, hogy éppen a női sorozatomat néztem. És végül, de nem utolsó sorban egy sebész, aki szívesen szétroppantotta volna Mr. Blake mellkasát, mint egy diót, hogy behelyezzen egy pacemakert, amire nincs is szüksége. Ő annyira szerény, hogy nekem kell bemutatnom. Aki olyan fekete, olyan kopasz, és aki nem ehet sütit, mert cukorbeteg. Hölgyeim és uraim, Chris Turk! Befejezné, hogy visszamehessünk dolgozni? Addig nem, amíg nem hallom, hogy a nevemet kiáltanák, míg én feltartott kézzel kivonulok győzedelmes mámorban. Ez a diagnózis gépezet, ami oly csodálatos. Dicsérettel működik, úgyhogy halljam végre, na gyerünk rajta. Én.